nem nagyon hiszi el. Megszokta, hogy a fehér ember így szereti őket. Sokaknak illúzióromboló lenne egy erdélyi törzset ruhában látni, pedig a nem a ruha teszi az embert mondás itt végképp érvényes. Elvégre a korovályok bő 30 évvel ezelőtt még szinte semmit sem tudtak a külvilágról, és a külvilág sem róluk. Nem tudjuk elképzelni, hogy kinek lehetett nagyobb sok az első találkozás, a kanibál koroválynak vagy a fehér embernek. Kita bersama dengan kami itu Bagodeka, jadi kami tinggal begini, kamu datang, jadi kita sama-sama hatilah begini. Maksudnya kita tidak ada uang, jadi kita cari uang baru beli loko hisap. Itu yang mas. Bármit is akar hinni a fehér utazó, a korovály törzs ma már rég nem érintetlen. A kereszténység és az indonézek hatására felhagyott a kannibalizmussal. A helyi misszionáriusok szerint a médiában látható rémtörténetek szinte kivétel nélkül mesék. Varázslatos, lélegzetelállító mesék, kiemelkedő nézettséggel szerte a világban. A szereplőket pedig jól megfizetik az esőerdőben, hogy úgy viselkedjenek, mint régen. Most nekünk is megmutatják a kultúrájukat. Persze a szüleik idejében elképzelhetetlen lett volna, hogy a nők idegen előtt mutatkozzanak. Féltek volna, hogy elrabolják őket. Mára már megszokták a látogatókat. Több utazási iroda is specializálódott az úgynevezett first contactra, tehát az első találkozásra a benszülöttekkel. Ezek a $10,000 utak azt az illúziót árulják a nyugati turistának, hogy a törzs most lát először fehér embert. A felkészített korovályok tapogatni kezdik a látogatót, mintha azt hinnék, hogy kísértet. A nyugati résztvevők nem hozhatnak mobiltelefont, sem GPS-t. Az idegenvezető ezt azzal indokolja, hogy vigyázni kell a törzs érintetlenségére. De azóta kiderült, hogy a bizniszre is vigyázni kell. Elvégre évente több ilyen első találkozást rendeznek meg, akár ugyanazzal a családdal, akik már beletanultak a szerepbe. Most, hogy kivágták a fát, besüt a nap az erdőbe. A szágó a korovályok legfontosabb tápláléka. Be kell jönni a szágó mocsárba, és kivágni egy ilyen nagy fát, azt feldolgozni, férfiak, nők közösen csinálják. Pár család összefog, attól függ, hogy kié a szágó mocsára, ha éppen kivágták az erre alkalmas. És aztán 3 hónapig nem kell semmit csinálni, mert ebből a szágóból 3 hónapig jól lakik 2-3 család. Nagyon alacsony a tápanyagtartalom, azért rengeteget kell belőle enni, de nagyon gazdaságos. És így a mindennapjaikat nem munkával töltik, mint más törzsek, akik mondjuk gazdálkodnak a földeken és ültetvényeik van. Vannak kertek, vannak szágómocsarak, és néha leszedik, amit éppen teremthető. Tüzet gyújtottak, hogy a szúnyogok ne egyenek meg minket. Persze így is megesznek, minket főleg. És aztán nem tudom, hogy ezzel a szerkezettel mit fognak csinálni, valószínűleg átmossák majd a lisztet. Ez maga a liszt, amit ezzel a rengeteg munkával kitermelnek, ez a szágóliszt. A szágófeldolgozásban a fa kivágása után már csak a nők vesznek részt. Ennek ellenére az erdőben sosem hagytak minket teljesen egyedül az asszonyokkal. Legalább egy férfi mindig ott volt. Márpedig a korovályoknál a nők a férfiak jelenlétében nem nagyon beszélnek.
Aztán, amikor visszaértünk a házhoz, végre egy kicsit egyedül maradtunk. A családban a férfi diktál. A nő az éléskamráért, a konyháért és a gyerekekért felel. Több feleség dolgozik közösen, ugyanis a 3000 fős korovály társadalom klánokból áll. Néhány család él együtt, a klánok pedig több órás járóföldre laknak egymástól, de az egész korovály terület 2 nap alatt bejárható. Talán éppen a területük kismérete miatt maradtak évszázadokon át érintetlenek. Sokáig tényleg csak az erdővel üzleteltek. Mennyi ideig tart, amíg megcsinálnak egy ilyen napken? Wow, tó mà cái nó về lúa bù, nó xóa đi luôn, ví bà mà này vào bên này, bà xóa thế này, bà mà này bà vào mà rồi, na ví bà mà vô, bà mà này vào, ví này vào, này vào mà, cái là má mình bật thế, ali bố mà thế đâu vào, ali bố mà thế rồi chưa mà thế vào bật thế. Miért tetoválják az arcukat? Nó cũng làm sao mà bé mà về làm mà bà lên. Nó không. Nên mình nói là đã có nó cũng không bà. Hogy csinálják ezeket? Bà sẽ lấy cung chỗ này, bà sẽ lấy cung bà mẹ mới đào. Bà sẽ lấy cung bà mới đào, nên là ta chỉ cần mà mình là ta chỉ cần bà thế, nên là lá bỏ. Thì dán không cho. Miket tanulnak meg a fiúcskák az apukától, és mit az anyukából? Thế là có mấy gia vị đi mà thế là vào lên mà mát. Dạ có cái ai đi mà thế là có ai đi mà thế là lên mà mát thế cả. Dạ có nón đồ mà dạ có quạt thế đi mà thế là lên mà mát thế cả là bảo. Mà thế, mà bà thế, không mới bắt tin đâu, không bang đi, thay giờ cũng bang đi đây bị quan tâm á, thì mình phải chơi nào, mình chơi nào mà. Választották a férjüket, vagy a férjük választotta őket? Qua vì to, nó vào cái này là nó đi ngoài là vào được, sẽ là tao nó vào bữa nó vào là đi nó vào được. Korovályoknál mi van akkor, ha nem jönnek ki jól egymással? Nó có vào phải bà má mình bắt thế là, mà tao vào bữa tao vào ngoài. Thế mình ra là cái bữa tao vào bữa là có thế nào đi coi. Ê, má mình bắt. Ê, mình cái nhà nó bây giờ này là xin bắt. Cái này mà thì đâm vào, má mình bắt. Okay. A nők megvédik egymást, hogyha valakivel nagyon rosszul bánik a férje? Bà mà tin đâu. Và như họ muốn đi bà mà tin đâu, có gì nên cái bây giờ đi mà bà mà tin. Bà má mình bắt thế là. Bà mà tin đâu. Ê, bây giờ nó qua rồi. Amíg Eszter a nőkkel beszélget, én elkísérem a férfiakat halászni. A látszat ellenére az új-guineai törzsek többsége nem meztelen, és ki is kérnék maguknak, ha bárki azt mondaná, hogy meztelenek. A korovályok is így vannak ezzel. A nők tradicionálisan a szágópálmából készült szoknyában járnak, a férfiak pedig visszadugják a péniszüket a herezacskójukba, és egy falevéllel tekerik körbe a kilátszó részt. Meztelenül mutatkozni náluk is szégyen, akárcsak a világ legtöbb pontján. De így az egy szál falevéllel már büszkén viselik magukat az erdőben. Hát ezért kellett felmászni, hogy legyen csali a halaknak. Egy termeszmár darabkája hangyákkal és kukacokkal. Olyan szinten párás az esőerdő, ahol a koroválytörzs is él, hogy gyakorlatilag a kamera sem nagyon lát. Remélem, hogy elkiviszi. Hihetetlen, hogy mennyire könnyedén és otthonosan mozognak majdnem anyaszült meztelenül az esőerdőben, és milyen magától értetődően használják fel az erdő eszköztárát. Ugyanakkor ebben a párás, nedves környezetben a korovályoknál nagyon gyakoriak a különböző bőrbetegségek, a tüdőbaj és a légúti megbetegedések is.
Az orvosi ellátás, mint fogalom nem létezik. Legfeljebb a sámához fordulhatnak a betegek. Minden esetre 40-45 évnél idősebb embereket egyszerűen nem látni. Egy nulla halma. Arik nevű disznóval kirándulunk az erdőben, mindenféle dolgot találunk, amit meg lehet enni, a póktól, a kukacon át, a szöcskéig, és Arik a disznó és a kutyák követnek minket. Arik azt jelenti indonézul, hogy bőr, az a disznónak a neve, hogy bőr, ez szelidített vaddisznó. Na ez ám a finom falat. Gumicsizma nélkül mi itt halottak lennénk. Mi biasa makan? Megeszik ezt is. Komolyan? Ez finom? Ennak? Jó, enak. Ezen a fatörzsön mi is átléptünk a férfiakkal, amikor a folyó felé mentünk. Gyakorlatilag szinte ugyanott gyűjtögetnek eszterék, ahol mi halászunk. Ez persze nem jelenti azt, hogyha egyedül maradnánk, valaha is megtalálnánk egymást. Hát ezzel nem fogunk jól lakni. Sago? Ya. Makan. Makan. Wow. Good? Ja. I can see. Tudod? Szóval próbálj meg kóstolom, különben nem vesznek ember számba. Hát egy életem, egy halálom. Oké. Édes. Hihetetlen fatörzsek. Ez a kert. Közben megérkeztünk a koroványnők kertjébe, ahol banánt termesztenek. Hát nem úgy néz ki, mint egy kert, mert itt nem nagyon lehet mit csinálni a gaznövényjel, meg a sűrű ajnövényzettel. Úgyhogy itt nő a növények között pár banán, és ők ezt nevezik kertnek, és gondolom mindig betakarítják a termést. Mindenhol rejtőzik valami finom táplálék. Olyan, mint egy krumpli, valami gumó. Egy kismaradt. Igen, egy gyerek és egy kismaradt. Nem bár meg gyerek állapban van. Bár ma légy tingel.
Cứ bị lo bài đây. Ebben az erdőben van mindenféle. Megeszik a kukacokat, a pókokat, a bogarakat, a kígyókat. Gyakorlatilag majdnem minden eledel, ami az erdőben van. Persze tudni kell, hogy mi az, amit nem szabad megenni semmi körülmények között. Így aztán nekünk maga lenne az életveszély, ha étlen szomjan itt maradnánk egyedül. De nem ez az egyetlen példa arra, hogy ami nekik a világ legtermészetesebb dolga, az nekünk ijesztő. Sok filmben és fotón látni ezeket a 30-40 méteres korováj magasházakat, de Jákobék állítják, hogy ezeket csak a filmesek kedvéért építették. Amúgy ma már eszük ágában sincs ilyen magasan élni. Dulu itu orang tua itu pakaian tidak ada, bahasa Indonesia tidak ada. Kalau tinggal di dusun itu bagu bono. Itu dari orang bono baru kirim, orang ikat baru kirim itu orang tua bono baru biasa bungkus makan, saya ikut makan 2 kali. Tapi sekarang sudah aturan, ada firman Tuhan, sudah masuk jadi sudah pemerintah dilarang. Kalau gue bunuh orang, gue makan manusia itu masuk ser penjara selesai. Itu sekarang sudah top, habis selesai. Dari dulu dari ya pulau di sebelah itu Kurwa 1 Dora ikat baru langsung kirim ke di sini baru Dora bunuh baru sudah orang tua bakar dan bungkus dengan sagu kami makan. És miért küldték abból a faluból azt az összekötözött embert, és kik? Itu dorang begini tuh macam orang mati. Itu dorang bilang macam dari dulu nenek moyang bilang tuh macam soangin. Soangin orang ini soangin jadi langsung macam orang ini mati berarti yang makan dia sudah mati. Jadi orang mati itu langsung sebut soangin itu langsung makan saya. Itu orang kematian tidak senang baru dorang punya teman itu langsung ikat ke kirim ke dorang punya family di jauh baru langsung bunuh makan. Itu dari dulu nenek moyang sampai itu langsung ikut begitu. És ez ma már nincs. Dalam bilang jangan sampai korban bonus kami lagi makan kami lagi. Tapi baru tidak ada, sekarang tidak ada. Most őszintén, néha, hogyha így megnéz egy-egy húsos, jól megtermett fehér turistát, nem lenne kedve? Tidak bisa. Saya takut. Örülök neki. Orang putih itu takut. És mi szükség volt szágóba csomagolni az emberhús? Nem volt elég finom? Itu sagu dengan bungkus dengan daging manis itu enak juga ada juga air semua ada basah semua macam ikan bungkus itu tadi macam sama begitu. Most mit csinálnak a kísértettel, vagy a boszorkánnyal? Itu tidak bisa kalau pemerintah juga dilarang, soangin juga dilarang. Hogy lehet betiltani a boszorkányokat? Itu dorang bilang kalau tidak ada orang ada manusia sudah kura-kura itu manusia itu tidak boleh rugi jiwa. Mi van akkor, hogyha egy közeli hozzátartozó halálos ágyán megnevez valakit, hogy ő miatt a halok most meg? Akkor mit csinál? Itu tidak apa-apa, sudah langsung sabun adik, sabun anak kalau mati biar bisa gali tanah baru kumpul. Kalau soangin itu aja tinggal sampai dia mati juga tidak apa-apa begitu. A kanibalizmus itt nem a táplálkozásról vagy a halottak tiszteletéről szólt, mint máshol a világban, de még csak nem is az ellenség elfogyasztásáról, hanem ahogy Jákob mondta, a boszorkányság büntetéséről. A boszorkánynak kikiáltott ember, azaz a kákua, ugyanis a hiedelem szerint szellemként vagy démonként belülről megette az áldozatát, aki tulajdonképpen ezért halt meg. Így aztán őt is megette a törzs. Na de ez már a múlt, és az egészből tényleg csak annyi maradt meg, hogy a mai ebédet is szágóba hempergetik az asszonyok. Így készül egy ebéd korováj módra, egy különleges banállevélbe töltött étel, amit megtudjuk a következő komponensekből áll. Itt van egy kis szágópálma liszt, amit ők csinálnak. Aztán kerül bele egy kis szágópálma gyökér, ami nagyon finom liset volt az erdőben frissen. Ez valami fűszerzöldség, és a végén pedig meghintik az egészet ezekkel a szép nagy kukacokkal, amiket megesznek. És ezt egybe megsütik, és lesz ebből egy ilyen
nem is tudom micsoda, egy rakott kukacétel. Szépen összeköti, becsomagolja, gondolom aztán tűzre veti. És kész a finom ebéd. Mit fogtatok? Szágolt ebédeltünk. És fogtunk egy halat. Perempuan itu bagian sebelah toh macam 11. Ini untuk tunggu api untuk laki-laki. Nem csak külön főznek a nők és a férfiak, hanem tulajdonképpen majdnem mindent külön csinálnak az életben. A ház egyik felében a férfiak alszanak, a másikban a nők. Még a gyereket sem együtt nevelik, hanem egymást váltva. Ez valószínűleg abból fakad, hogy a család, mint olyan alapvetően gazdasági társulás, nincs benne túl sok érzelem. Olyannyira, hogy vannak korovály férfiak, akik direkt özvegyasszonyt vesznek el, mert akkor nem kell hozományt fizetniük, csak abban az esetben, ha gyereket szül nekik a nő. Az viszont olyan nagy boldogság a korovályoknál, hogy akkor megéri. Minden férfi ágon öröklődik, és mindenről a férfi dönt. A kannibalizmusban is csak a férfiak vettek részt. De egyáltalán ritkán fordul elő, hogy a férfiak és a nők együtt ennének, vagy hogy megosztanák azt, amit épp begyűjtöttek az erdőből és elkészítettek a saját tűzhelyükön. Legfeljebb egy időben egymás mellett eszik meg. Ennél a törzsnél láttuk eddig a leghidegebb kapcsolatot férfiak és nők között. Ha nem mondják, mi nem tudtuk volna eldönteni, hogy ki kinek a felesége. Ő a törzs egyik gyógyítója. 3 órányi sétára lakik innen. A legidősebb ember, akit az egész úton látunk. A nyakában kutyafognyaklánc. Elsőre ijesztőnek hat, de Jákobék állítják, hogy csak azoknak a kutyáknak a fogai kerülhetnek fel a nyakláncra, akik természetes halált haltak. A szellemvilágnak a fehér ember és a Biblia feltűnése előtt nagyobb szerepe volt a korovályoknál, mint manapság. Ezt nem csak a magas házak eltűnéséből látni, ahol állítólag azért éltek, hogy elkerüljék a gonosz szellemeket, hanem abból is, hogy a korovályok körül is minden sokkal anyagiasabb, mint akárcsak 20 évvel ezelőtt, amikor még nem jártak ide utazók. Már nem hisznek úgy a reinkarnációban. Már nem gondolják, hogy a halottak földjéről bármikor vissza lehet küldeni a holtakat a klámba egy új testben. Már alig áldoznak malacokat az ősök szellemeinek, kevesebb az ének, a legenda és a népmese is. Petája és Jákobbal eljöttek vadászni az erdőbe, és kicsit úgy érzem magam, mint elefánt a porcelánboltban. Ugyanis hát ők mesztelenül, gyakorlatilag a legkisebb zajt sem csapva sétálnak itt az erdőben, mezitláb. Én meg a csizmában és susok a kabátom, és borzasztó, szóval nagyon megnehezítem a dolgokat, miattam nehezebb a vadászat. Ha megszületik egy kisbaba, akkor utána mik a szokások?
És miért nem lehet a házban szülni? Thế mày là một loài ayul. Ala limpen sama bab. Pa ayul. Thế nó pen pa sali mati dah bo mati bo. Ayo lu mati. Amu tro dah. Bai baba amu tro dai bai baba walu tro. Sai ven ke. Ni tro. Mama thunta. Lebih dong ko, aku apa kalau memang walau terus nembang punya saya, mulai pun nembang punya saya. Mama baca. Nada. Hova temetkeznek? Mayat itu langsung gali tanah di sini. Gali sampai di dalam, sampai di sini baru langsung taruh mayat di bawah, baru langsung tutup di atas, tutup sampai selesai. Baru kayak tinggal baru sudah macam rumah jatuh, kayu-kayu tumbuh begitu baru sudah selesai, tutup kembali begitu. Sampai saya punya mama itu orang bunuh, baru sudah kumpul begitu. Ki ölte meg az anyukáját? Begini toh, yang ini langsung perempuan dari kawin ke orang Komaito. Orang Komaito habis sudah, baru Komaito orang Komai satu pukul-pukulnya punya ibu, baru sudah ibu itu lari ke jatah farm lain itu, langsung dia kawin di sana atau tidak. Karena Komai dia tidak senang atau langsung bunuh itu ngoni punya ibu satu bunuh baru langsung balas itu langsung datang saya punya mama langsung bunuh. Waktu itu saya punya bapak ada tapi tidak ada balas. Dia takut lagi. Hogy nem állt bosszút a család? Tidak apa-apa, sudah bunuh orang lagi baru datang balas, jadi tidak bisa tambah lagi, itu kayak tinggal. Nadia. Pak atau sana bagian dia lah. Belah tapi. Kita cari di mana? Kau minta. Wow. Begini filmnya. Ini. Munggu korang apa? Boa? Boa? Ular. Ural. Indonesia ular, Kroasia anol. Inggris? Snake. Aztán kiderült, hogy ez nem egy boa, hanem egy fehérnyakú pitonnal van dolgunk. Lenyúlt és fölkapta. Finom? Maka? Újabb speciális korovály receptnek lehetünk szemtanulni a banánlevélbe és szágóban csomagolt sült kígyó, ami most készül. Jákob készíti. A receptet nem fogjuk tudni leírni a film végén, talán jobb is. Na, ez hihetetlen. Egybe fogja szőröslőből és nem kell megpucolni, megnyúzni, bármi. Tidak usah lepas kulit dulu atau apa? Ya? Tidak usah lepas kulitnya dulu. Tidak bisa, itu harus kalau kulit semua kalau bungkus baru
langsung potong-potong baru langsung kulit dengan sama-sama dan dimakan. Suka corona liu. Tu nak kan tu mau apa pun balik lah. Tu pun kalau tu makan tu tadi tu le tu. Tudjuk, hogy amit itt az erdőben láttunk, az nem a szintiszta valóság, mert ha nem lennénk itt, sokan ruhát viselnének, és nem kőbaltával vágták volna a fát. Viszont továbbra sem kólát innának, hanem ugyanezeket a kukacokat vagy kígyókat ennék. Nem lenne más a házuk és a gondolkodásuk sem. Egy szóval csak is viszonyítás kérdése, hogy mennyire érintetlen még ez a világ. Az biztos, hogy könnyedén belefeledkeztünk a korovályok életébe. Sok nyugati menekülne és menne vissza a természetbe, legalábbis ezt gondolja a kényelmesen lebetonozott és parkosított Európából. De a maláriás mocsarakon átgázolva valahogy az az érzésünk, hogy a legtöbben visítva menekülnének haza. Ettől függetlenül a törzsi romantika és az érintetlennek hitt primitív emberi közösségek sokakat vonzanak ide a túlpörgetett és néha unalmas civilizációból. Nem belezték. Thank you. Mondd meg, ne haragudjon, de mégse szeretném megkóstolni a kígyót. Ay, bala kayo na po, wala.